8 órás vonatozás után értünk ide Shanghaiból. A vonat megállt néhányszor, de az állomások között 248-al ment. Rengetegen voltak rajta, jól kihasznált a vonatközlekedés. Az üléssorok megforgathatóak egy mozdulattal, így mindig a menetirány felé néznek. Az üléseken pedig plüsshúzat van, ami levehető és mosható. Yichangba érkeztünk, és még egy óra buszozás volt a hajóig, ami a gát másik oldalán várt. A hajót láthatjuk, a felvételek 2 külön alkalommal készültek, valójában már menet közben. Két étterem, az egyik VIP, bár, színpaddal, moziszoba, játékszoba, orvos, minden, ami lényeges, megtalálható volt. A hajót siklóval lehet elérni a partról, egészen lemegy a vízbe, és a siklóból kilépünk a mólóra. Milyen kényelmes megoldás! Mielőtt elindult volna a hajó, korán reggel elvittek minket a 3 szurdok törzseinek skanzen-szerű helyszínére. Ez a hely egy zsákutca végén van, és mintegy 1 órás buszozással hoztak ide. A 3 szurdok törzsi hely elvileg 2 kultúrát mutat be, a Bá és a Csú törzseket. Leírások alapján a hely eredeti, régi, hagyományos, és a Gát Project sem befolyásolta, bár nekünk inkább műnek tűnt. Minden esetre nagyon gyönyörű a helyszín, a Jangtze folyó és a Longjing patak találkozásánál helyezkedik el.
A hajós előadáson kívül volt még lányok éneke, fuvolás, mosónők, de a legérdekesebb az esküvői történet. Jópofa és ötletesen megcsinált kis előadás.100天里，带着都是新郎新娘的爹妈，二百高堂，夫妻对拜，新郎双手接带头，新娘子漂不漂亮？门口演出，风吹摇落，今年是过喜事，明年听到娃娃哭。哎呦，这还没赶上，连这个带板了。A következő látványos dolog a vízesés. Végül a majmok, amik szabadon élnek a környéken, és időnként elég közel jönnek ahhoz, hogy jó képeket lehessen csinálni velük.
Aztán indultunk visszafelé. Az elején ekkor is ködös párás volt a levegő, de közben szépen kitisztult. A felvételeken is jól látható, hogy szebbek lettek a későbbiek. Ez az egész inkább a gyönyörű tájról szólt, persze a törzsekről is valamennyire, de szerintem a környezete elvitte a sót. A látható felvételek a látogatóközpontból készültek. Ide mozgó lépcsőkön lehet feljutni. Építettek ide egy kilátót is, ahonnan jól látszik a gát és a zsiliprendszer is. A 3 szurdok gát építése nagy port kavart annó. Kína óriás beruházása volt, ők maguk is presztízs beruházásként tekintettek rá. Okként nem csak az energiatermelést jelölték meg, hanem a Jangtze áradásainak megfékezését is. Ezért hatalmas területet kellett kiüríteni, falvakat, városokat feljebb tenni a hegyekre. Mintegy 1,5 millió embert áttelepíteni. Új infrastruktúrákat, hidakat, utakat, vezetékrendszereket kiépíteni, és természetesen új épületek százait felhúzni. Amit tudtak, átmentettek, elvittek, arrébb raktak, amiről esetleg nem tudtak vagy nem tudták átrakni, hát az elárasztásra került. Sokan az áttelepítettek közül inkább valamely városba költöztek. A GAT Project nagyban hozzájárult, hogy Chongqing 36 millióssá nőtt, és valószínű jelenleg a legnépesebb város a világon. A gát maga 185 méter magas, és 100 méterrel emelte meg a vízszintet. Esős szezonban ez még 20-30 méterrel is több lehet. A gát hossza 2335 méter, és a teljes víztározó így 650 km hosszú lett, nagyjából Chongqingig ér. Az energiatermelésben, ha jól emlékszem, azt mondták, hogy 5%-ot tesz ki a kínai mixből. 22.500 megawatt a teljes kapacitása, 34 turbinával, ebből 14-et megvettek, a többit ők gyártották le. Az áttelepítéseken túl egyéb hatása is lett a gátnak. Felére csökkentek az erdőterületek a környéken, és az élővilág is megváltozott. Visszamentünk busszal a folyó túlpartjára, egy kikötőbe, és felpakoltak minket egy hajóra, ami valami régi folyami turistahajó lehet. Itt-ott kicsit átalakították, de megvannak a kabinok, mindegyikhez erkéllyel, ezzel indultunk a hajólifт felé. Így ez a kis hajózás, mint sétahajózás üzemel, fő attrakcióként a lifttel, hogy a gáton átmegyünk. Amikor arról volt szó, hogy megnézzük és átmegyünk a shipliften, azt hittem rossz szót használnak. De kiderült, hogy mégsem, ez tényleg egy lift. A hagyományos zsiliprendszeren 10 000 tonnás hajók is átmehetnek, de a liften csak kisebbek, de cserébe gyorsabban. Itt maximum 3000 tonnás hajók juthatnak át. A lift 120 méter hosszú, 18 méter széles, 3,5 méter mély.
Elvileg ez a legnagyobb hajólift a világon. A lift ezt az egész tömeget 100 métert emeli 5 perc alatt. Négy spirálos emelővel működik a dolog. Sokkal tovább tart, amíg a hajó beáll, meg az egész procedúra, ami mintegy 40-50 percet vesz igénybe, mint az emelés maga. Minden esetre, míg a zsilip rendszeren 3-4 óra, amíg átjutnak a hajók, a lifttel maximum 50 perc. Shenong Stream. Ez egy következő, már másnapi állomás volt, a hajó nem messze kötött ki. Átszállítottak egy másik hajóra, azzal indultunk be a folyó völgyébe. Ez egy korai túra volt, reggel 8-kor indultunk. Eleinte ködös párás volt a levegő, de később megint kitisztult. A Jangtze vízszint emelkedésével ez a terület is mintegy 100 méterrel el lett árasztva. Így az eredeti látkép jelentősen megváltozott, kisebbek a hegyek. A Wu-szurdoknál található a Shenong patak torkolata a Jangtze-ba. A piros írások állítólag több száz évesek, és több helyen megtalálhatóak a Jangtze környezetében. Ma már alacsonyabban vannak, mint régen. A területen régen sok függőkoporsó volt a hegyeken, ez egy törzsi szokás volt. Jó részük el lett árasztva már, de egyébként is szorul vissza a módszer. Minden esetre a látvány még most is lenyűgöző.
Egy fordulás, és indulunk visszafelé. Az a barlang állítólag 5 km hosszú. A terület egyébként nemzeti park és UNESCO bioszféra rezervátum.